Ahol? Ne bassz! Ez V8 szívó? V8 szívó? De mocskosul nehéz. Több mint 2,2 tonna. 6.2 V8 szívó. A Mercedes SUV. Az 1.4 turbo. TSI Golf ellen. Hello, ablagot húzzuk fel! Nem kell? Akkor nem kell. Lehet klímával menni. Figyelj, hiába több mint 2 tonna, az a Mercedes nagyon erős. Még így is Mercedes győzelem. Kárpáti fiú! Figyük az 1.4 turbo. 1.4